Miért nem haltam meg? A nem haltam meg kifejezés esetünkben nem felel meg a valóságnak. De miket beszélsz? Hogy hallhattam volna meg, mikor itt állok? Ez egész olyan, mint egy rémálom. Látjátok feleim szőtőjjel, mikor bocsmuk, és a búr esvonú bocsmuk. Csak elveszés nem ad, végül semmi nem marad. Ott fekszünk majd, vérben fagyva, elgázolva, cserben hagyva. Ott fekszünk majd, a földön némán, nem kell aggódnunk, többé semmi nem problémán. Ott fekszünk majd, mind a ketten, és talán tényleg meglátok mindent, amit eddig tettem. Ott fekszünk majd, lélegzet nélkül, és mégis minden vágyam kielégül végül. Mert ahol a legutolsó akkor már, na ott van a célszalag, de ott és akkor már többé nincsenek szavak. Az idő úgy halad, az ólom szürke éj alatt, hogy végül semmi nem marad, többé már nincsenek szavak. Az idő úgy halad, hogy csak elveszés nem ad, végül semmi nem marad. Ott fekszünk majd, hát így ér véget, máshol meg így indult talán valami új történet. Ott fekszünk majd, lélegzet nélkül, és mégis minden vágyam kielégül végül. Mert ahol a legutolsó akkord vár, az a célszalag, de ott és akkor már. Az éles álmok, ha nem vigyáztok, könnyen semmibe foszlanak. Az éles álmok, a boldog borba tartanak, többé már nincsenek szavak. Az idő